Hello, sziasztok! Sziasztok, gyerekek! Hmm. talán olyan 8 óra lehet most, ha jól gondolom. Remélem már mindjárt lefekvéshez készülődök, és csak a mese hiányzik. Ez lesz most már az ötödik, amit fel fogok nektek olvasni, és kíváncsi vagyok, hogy ismeritek ezt. Pam, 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 pam. Na volt, hányszor volt, ma szerencsétek hozzá. A szappához. Jó alaposan. Kezet mostni, hogy ne kapjuk el ezt a ronda vírust. Ez nagyon-nagyon fontos, és az is, hogy fogat mossatok, mert hogyha most lesz rossz a fogatok, és ne találtam be van zárva a fogorvos, ú, akkor az sokáig fájni fog. De remélem ez nem a ti esetetek, és nem András vagy Anna esete, akikhez már nyolc nap múlva hazamehetek. Már nagyon számolom, megmondom őszintén már, nagyon szeretnék otthon lenni velük. No de ma egy nagyon érdekes mesét olvasok nektek, tele lesz, te is tele lesz állatokkal, úgyhogy azok a gyerekek, akik szeretik az állatokat, azok figyeljenek, és figyeljen András meg Anna is otthon, és aztán lefekvés, még lehet olvasni egy kicsit, de már nem sokáig, holnap tanulni kell. Még mindig ez a könyv a nyerő, így és Gyula 77 magyar népmeséje, remélem már beszereztétek, Vatti, vagy anya, vagy apa. Na, kezdjünk neki, figyeljetek! <kül> a farkas mulatni megy, azután szállni tanul. A hosszú háti hegyeken innen, a búzogányi hegyeken túl volt egy öreg asszony. Annak volt egy kakasa, meg egy tyúkja. Kimentek a személy dombra kapírgatni. A kakas talált egy garast, azt mondja a tyúknak. Gyerünk el a kocsmába, egy messzei bort inni. Nem bánom, gyerünk, mondja a tyúk. Amint mennek, mendegélnek, elő találnak egy nyulat. Azt mondja a nyúl. Hová mentek kakaskoma, tyúkkoma? Azt mondja a tyúkkoma. A kakas koma egy garást, elmegyünk a kocsmába egy messzei bort meginni. Azt mondja a nyúl. ha én is elmegyek, gyere, gyere, majd többen leszünk. Amint mennek, mendegélnek, elő találnak egy rókát. Azt mondja a róka, hová mentek, kakas koma, nyúlkoma, nyúlkoma? Azt mondja a nyúlkoma, a kakas egy garást, elmegyünk a kocsmába egy messzei bort meginni. Én is elmennék, mondja a róka koma, gyere, gyere, majd többen leszünk. Amint mennek mendegélnek, előtalálnak egy farkast. Azt mondja a farkas. Hová mentek kakaskoma, tyúkkoma, nyúlkoma, rókakoma? Azt mondja a rókakoma. A kakaskoma talált egy garast, elmegyünk a kocsmába egy messze egy bort meginni. Én is elmennék. Gyere, gyere, majd többen leszünk. Amint mennek, mendegélnek, előtalálnak egy nagy sáncot, megállnak ott a szélin. Azt mondja a kakaskoma. No, most az jön velem bort inni, aki ezt a sáncot átugorja. A kakas átszállta, a gyúk átszállta, a nyúl meg a róka is átugrotta. A farkas is át akarta ugrani, aztán beleesett. Ott sírt a farkas, hogy nem tud abból a mély sáncból kimenni, hogy éhen kell neki megdögleni. Amint sírt, rít, éppen arra mentek a madárkák magot szedegetni, megkérdezték, miért sír. Hármad napja, hogy beleestem a sáncba, nem bírok kimenni mondta a farkas, és könyörgött nekik, hogy hordjanak gizöcskét gazocskát, amin kibír menni. Van négy csonka fám, költhettek rajta. Hordtak is a madárkák annyig azt, hogy a farkas kibír rajta menni. Örült is a farkas, hogy nem kellett neki elvesznie, de a kis madarak is örültek, hogy lesz nekik mint költeni. Rá is fészkeltek, költöttek is rajta, szépek is voltak már a kicsinyek, örült is nekik az anyjuk. Hát egyszer megy ám a farkas, felkiált a fára, Kis madár, adjál le egy fiadat, mert kivágom a fát, felszántom az aját. Cselőre két lábom, hajszára két fülem, jó tarts, de az e két farkam. Az egyik madár ekkor levetette neki egy kis fiát. A farkas megette, jól lakott, akkor elment a hűvös fálá lefeküdni. Mikor kialudta magát, akkor megint felkelt, elment a csonka fálá. Mikor meglátta a kis madár, megijedt, elkezdett sírni, hogy már megint itt a farkas. A farkas pedig, ahogy odaért, megállt a csonka felnézett a fára, azt kiáltotta fel a kismadárnak. Kismadár, adj le nekem egy fiadat, mert kivágom a fát, felszántom az alját. Cselőre két lábom, hajszára két fülem, jól az a két farkam. Akkor megijedte a hogy már csak ugyan kivágja a fát, és levetette megint egy kis fiát. A farkas megette, jól lakott, megint elment a hűvös fálá pihenni. Sírt, rít a kismadár, hogy ez a csúnya farkas már elvitte két fiát, mi lesz belőle, ha mind találja vinni. A farkas kialudta magát, megint felkelt. Megint elment a fálá. Mikor meglátta a kismadár, megijedt el, kezdett sírni, réni, hogy már megint itt a farkas. Az pedig nagy büszkén felkiáltott a fára. Kismadár, hagyd el nekem egy fiadat, mert kivágom a fát, felszántam az alját. Cselőre két lábom, hajszára két fülem, jól tartsd az e két farkam. Akkor megijedt a kismadár, hogy már csak ugyan kivágja a fát, és levetette egy kis fiát. A farkas megette, jól lakott, megint elment a hűvös fállá lefeküdni. Sírt, rét a kismadár, hogy az a huncut farkas mind hordják is fiait. Arra szállt egy várjú, kérdezi tőle, miért sírsz kismadár? Hogy ne sírnék, mikor az a huncut farkas elvitt három fiamat, már csak egy maradt. De a várjú, mert okos madár volt, jó tanácsot adott a kismadárnak. Noha már eljön egyszer a farkas, és azt mondja, adjál egy fiadat, mert kivágja a fát, felszántja az alját, akkor csak mond neki, Váki ki a fát, ha van fejszéd, szánts fel az alját, ha van ekét. Megörült ennek a kismadár, a várj elszállt, a farkas megint visszajött, megint mondták kismadárnak. Kismadár, adjál egy fiadat, kivágom a fát, felsántom az alját. De a kismadár csak visszakiáltott. kiáltott ki a fát, ha van fejszéd, szánts fel az aját ha van ekét azt mondja a farkas. Ördög bújjon az anyád fejkötőjébe. Tudom már, ki tanított meg erre, hanem majd megtanítom én őt is. Elment a farkas. Beült egy rakás kukorica szembe, aztán kiment az országút közepére, és ott szétterpeszkedett. Arra ment a várjú magvat szedegetni. Meglátta a kukorica szemeket a farkason, oda ment, vagdalózott a csőrével, hát egyszer csak bekapta a farkas a várjú fejét. Könyörgött a várjú, Erezd ki, Farkas, komá fejem, megtanítalak szállni. Nem, ördög bújjon az anyád fejkötőjébe, megcsalsz. Erez ki, Farkas, komá fejem, megtanítalak szállni. Kieresztette a Farkas, a Várjú pedig elszállt. Akkor a Farkas beleült egy rakás köles szembe. Elment megint az országút közepére, megint szétterpeszkedett. A Várjú megint arra ment, meg vakat szedegetni. Megláttál sok kölest, oda ment szedegetni. Megint bekapta a farkas a várjú fejét. A várjú megint könyörgött. Erezd ki, farkas, koma a fejem, megtanítalak szállni. Nem, ördög bújjon az anyád fejkötőjébe, mondta a farkas. Megcsász, mint az előbb. Errez ki, farkas, koma a fejem, megtanítalak szállni. A farkas megint kijeresztette, megint elszállt a várjú. Akkor a farkas odament egy rakás tiszta búza szembe Elment az országút közepére, megint szétterpeszkedett. A várjú meg arra ment meg búza szemet, oda ment szedegetni. A farkas megint bekapta a várjú fejét. Könyörgött neki a várjú. Ereszt ki, farkas koma, a fejem megtanítalak szállni. Ne, nem, ördög bújjon az anyát fejkötőjébe, meg csász, mint az előbb. Nem csallak meg, ereszt ki, farkas koma a fejem megtanítalak szállni. Na hát, tanítsál, meg mondta a farkas, és kieresztette. A várjú felkapta a farkast, vitte fölfelé. Mikor már fölvitte a magasba, kérdezi a farkast. Látod-e még farkaskoma a földet? Azt mondja a farkas. Látom. Mekkora? Akkora, mint a világ. Akkora, várjú, még fejjebb vitte, kérdezte megint. Látod-e még farkaskoma a földet? Azt mondja a farkas. Látom. Mekkora? Mint egy félvilág. Akkor még fejjebb vitte, és megint kérdezte. Látod-e még farkaskoma a földet? Látom. Mekkora? Mint egy ország. Még hétszer te fejjebb vitte, és kérdezte megint, látod-e még farkaskomál földet? Látom, mekkora, mint egy alma. Akkor még följebb vitte a várjú, és megint kérdezte, látod-e még a földet? Látom, mekkora, akkora, mint egy tű. Még fejjebb vitte, kérdezte megint, látod-e még a földet? Nem látom már. Akkor a várjú keresztette, a farkas pedig zuhant lefelé. Lenne észrevett egy füstös tőkét, annak azt kiabálta. Szaladj barát, mert agyon ütlek, szaladj barát, mert agyon ütlek. De a tőke nem mozdult, minden porcikája ízzé porrá tört. A varjú pedig odament és megkérdezte a farkast. Megtanultál szállni? Meg ám ördög bújjon az anyád fejkötőjébe, minden porcikámat összetörtem a füstös tőkében. A varjú pedig jót nevetett, hogy becsapta a farkast. Eddig van, aki nem hiszi járjon utána. Na így nem tanult meg a farkas repülni. Ti pedig most már repüljetek be egyenesen az ágyikóba, takarózzatok jó be, és ne felejtsétek el, hogy mindig jól kezet kell mosni, naponta többször is. Holnap is lesz mese, addig bírjátok ki. Sziasztok!